tűrepszet sasoltam. Fater Németországban dolgozott, és vett egy faink kis parabolantennát. Amíg más még a Tini Ninja harci teknősöket, addig én megnéztem, hogy van tűrepszet, és én beléjük szerettem. Szóval az a feeling, hogy meglátni, hogy milyen színes, kreatív világ nyílik előtted, a graffiti, a hip-hop világa, a beatboxolás, a scratchelés, az egész, hogy mindenki mackóban van, és mindenki tök vagány, nyampi, nem ilyen beszari gyökér, teli van minden nő, jó nővel, teljes kultúra, a versektől kezdve minden, egy teljes színes világ. Muszáj voltam gyűjtögetni a lengyel piacon 127 takt kazettákat, mint például Public Enemy, LL Cool J, EPMD, stb. Szépen bevásároltam Della Soul, Tribe Called Quest vonalak is megindultak meg. Del the Funky Homo Sapien, Mr. Dublina. Igen, elkezdődtek a szép dolgok. A lényeg az, hogy meg nem nagyon írogattam akkoriban szöveget, csak ilyen előttem szelleled a libanoni csajszi segge, mint a labda mellett, mint a kajszi, meg ilyen hülyeséget. Igen, végül is a hip-hopra céloztunk, hogy egyedül vagyunk, és lázítani akartuk az egész világot ezzel, hogy meg itt van a hip-hop, foglalkozunk egy új stílussal, nem csak zsebretett kézzel, mert ezzel, hanem legyen valami igazság is. Megtörtént a csoda, levetítettek minket a tévébe, ott figyeltnek. Jazzes dolgot szerettünk volna minden áron csinálni. Amikor katona lettem, akkor a Gyuri már másokkal csinált zenét, akik nekem nem voltak annyira szimpatikusok, a populáris gangsterek, akikkel én nem annyira szimpatizálok, mert az én világom az underground, mert én egy buckai csávó vagyok, és az is maradok, egy tamajkó, alantas köműves, és nekem nem színész az apám, meg ilyesmi. Szóval vagyok, aki vagyok, ki a világra kakil nagyot. Addig a jó, mert a neve... Ott lakok messze a tanyahajón, Dunán innen, Dunán túl, hallgat szlenget a busát túl, gimes rap és a slang túl. A magyar népzenék és a általam kreált szájdobok keveréke, azaz hip-hop muzsikák, plusz improvizatív rappelések, illetve szaxofonjátékok kísérik, népi hangszerek, mint például kecskeduda vagy brácsa, a szájharmonika, az a szájgyalu, és fújszál például elég érdekes kísérleti jellegű zenék, és a régi kimentállázatoknak mindig el egy úton. Stb. Dolgozunk föl. De a lényeg, a mostani hip-hopról az a véleményem, hogy nagyon-nagyon masszív dolgok lettek így, ahogy eltelt jó pár év. Nem számít az, hogy ki csinálja, vagy jót csinál, vagy szart csinál. Van, aki ügyes, van, aki nem. Idővel mindenki elárulja magát. Igaziból annak is függvénye, hogy ki hogy képzeli el a hip-hopot. Én ezt egy kurva nyers dolognak és verbális fegyvernek tartom. Mert ez egy olyan dolog, hogyha igazán meg akarsz valakinek üzenni valamit, ezen keresztül biztos el tudod mondani örömöd, bánatod, jó kedved, hozzáállásod az élethez, és ez mindenkiről egy kibaszott jó életrajz a hip-hop, hogy milyen a meglátása, és hogy látja a világot, és mi az, amin változtatna, és nem úgy, mint egy proféta, hanem úgy, mint egy magánember. Ezt mindenki túlspirázza, és ebből nem lehet egyetemet csinálni. Ez az utca kultúrája, ez csak te saját magad vagy kitalálod, vagy nem. Koldus és királyfit, tök mindegy. Végül is majdnem, hogy a koldusok mondják a legnagyobb igazságokat. Hiába ez a nagy tökorú, gazdag, akármilyen mikroszkópos lófaszköcsög. Szerintem maradj mindig csóró, mert mégis így jó. Orbit orba, Norbitorna. Elhajlik az orbitorna. Ha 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 ha.